olaj tisztítása nem éri el a kívánt eredményeket, az olajat cserélni kell, mivel az ilyen olaj használata transformátor meghibásodást okoz. Olyan berendezéseket kínálunk ügyfeleinknek, amelyek a transformátor élettartamának meghosszabbítására szolgálnak a dielektromos szilárdság és az elektromos szigetelő olaj kémiai összetételének helyreállításával. Az olaj regenerálási folyamatában eltávolítják a lebomlási termékeket és savas vegyületeket, az olajat tisztítják, javítják az oxidáció stabilitását és csökkentik a gázoldékonyságot. A CMMR egységek egyedi jellemzője, hogy képesek közvetlenül a transformátorban regenerálni az olajat, akár online, akár offline. Az ilyen olajregenerálás képes eltávolítani az iszapot a papír szigetelésből, és azt az abszorbensszel megkötni. A regeneráló egység egyik előnye a Fullerföld abszorbens használata, amelyet sokszor újra aktiválhatunk. Ez lehetővé teszi az egység számára, hogy folyamatosan olajat dolgozzon fel, megállás nélkül, anélkül, hogy cserélni kellene a terített abszorbenset. Még akkor is, ha az abszorbens teljesen kimerült 1,5-2 év használat után, teljesen környezetbarát és felhasználható építőanyagok és keverékek töltőanyagaként. A CMM12 egységet egy számítógép vezérli, különleges SCADA szoftverrel. A SCADA vezérlőrendszer teljes ellenőrzést biztosít az üzemeltető számára az összes komponens felett. Az üzemeltető irányíthatja a berendezést, válthat különböző üzemmódok között, figyelheti az érzékelők jelzéseit és hozzáférhet az SML naplóhoz. A kliensek kérésére a CMM12 egység távolról, az interneten keresztül vezérelhető. Ha Globcore segítségére van szükség, egyszerűen csatlakozhatunk az egységhez az interneten keresztül, és figyelemmel kísérhetjük az egész működési folyamatot. Ha probléma merül fel, azt észleljük. Sok ügyfelünk vásárol berendezéseket instabil éghajlaton való működéshez. Robbanásveszélyes környezetekben és akár tengeren is. A CMMR egységek különböző választható kialakításokban gyárthatók. A legnépszerűbb és legkényelmesebb kialakítás az egység elhelyezése egy vagy két tengelyes utánfutón. Ez az utánfutó fémkerettel rendelkezik, amelyet fémlemezek borítanak és operátori szobával van felszerelve.